Tudod, mi a legjobb munkatárs kiválasztás? Hát a munkatárs megtartása. Mosolygós napot neked, ez itt az Imádok Vállalkozni blog, Pongor Juhász Attila vagyok. Rengeteg kérdést kapok azzal kapcsolatban, hogy munkatárs kiválasztás, megtartás, mindenféle nehézségek vannak a munkaerőpiacon. Először is, kedves vállalkozó társam, hadd mondjam azt neked, hogy sajnos a média egy kicsit túl hype-olja ezt az óriási munkanélküliséget, vagy rosszul is mondom, nem is munkanélküliséget, hanem sokkal inkább azt, hogy mennyire nehéz jó munkavállalót találni. Én úgy gondolom, hogy már kell nekünk, hozzánk szerencsénk van, és ők mondják el nekünk, akiket felveszünk a csapatba, hogy nem olyan könnyű igazán jó munkahelyet találni. És itt a lényeg az, hogy hogyan tudsz te, a csapatod, a céged, amit nyújtasz, igazán kiváló munkahelyé válni, ahova akarjanak csatlakozni, veled együtt dolgozni a munkatársaid. Összeírtunk néhány kérdést, amit az elmúlt hetekben kaptam munkatárs toborzás, kiválasztás vagy munkatárs megtartás frontján. Az első kérdés arról szól, hogy hogyan működik egy kiváltási folyamat. Amit nagyon fontos tudnod, én abban hiszek, hogy Facebookon keresztül, vagy amit még használunk a profession.hu, de mostanában egyre inkább a saját weboldalunk, illetve a saját ügyfél listánk, ami a legjobb forrás új munkatárs kiválasztására, megtalálására. A kiinduló pontja az, hogy eldöntjük, meghatározzuk, hogy milyen munkakört akarunk betölteni, annak az adott munkakörnek milyen elvárási rendszere legyen, milyen eredményeket várunk el az új munkatárstól. Majd meghívjuk ennek az hirdetését, és meghirdetjük, ahogy mondtam, először a saját listánkon, kitesszük a saját weblapunkra, vagy akár kitesszük a Facebookra, vannak különféle ingyenes Facebook csoportok. És amikor már ez a forrás kimerült, ezek a források kimerültek, akkor hirdetjük meg pénzért a profession.hu-n. Én azt gondolom, hogy a világ teljesen felpörgött, ugyanúgy felgyorsult a munkatárs toborzás kiválasztásnál is, nagyon elvárják, és azt gondolom légyrésen. Tehát tényleg elvárják az álláskeresők, hogy gyorsan reagálj, ne húzd hetekig. Reagálj a beküldött e-mailekre, az önéletrajzokra. Ha megígérted, hogy felhívod, behívod őket, telefonos interjú vagy személyes interjú, akkor légy abszolút-e, hogy azt mondjam neked, gyors, pörgős, hiszen a világ erről szól. Azonban, jegyezd meg azt a témát, azt a tanácsomat, hogy ne hozd nagyon-nagyon megfontolatlanul döntést. Úgy jön vele vállalkozók, hogy a toborzás kiválasztás ez nem tartozik igazából a kedvenc témáink közé. Ez egy ilyen szükséges rossz, szabad így mondani. Nagyon kevés olyan vállalkozót ismerek, aki imád toborzás kiválasztással foglalkozni, inkább azt mondom, ez egy kényszer, hiszen szükségünk van jó munkatársakra. Azonban ilyenkor túl akarunk rajta lendülni nagyon-nagyon gyorsan. Azaz, hogy fú, az első, aki igazából megfelel, vegyük fel, csak legyünk már túl rajta, hadd menjek vissza azokhoz a tevékenységekhez, amelyek igazából sokkal inkább izgatnak, sokkal nagyobb értéket teremtenek a cégnek. Az én tanácsom neked az, hogy vegyél fel lassan, azonban válj meg a munkatársaktól, ha rosszak, minél gyorsabban. Tehát lassan felvenni, gyorsan kirúgni, taktikát ajánlom neked. Ennek az a célja, hogy légy megfontolt, hiszen ha egy új munkatársnak ajánlatot teszel, belép hozzád, akár még próbaidőre is, az egyrészt pénzedbe kerül, kettő adott esetben te vagy a munkatársad idejét is elviszi, aki kiképzi, aki beintegrálja. Én azt is hiszem, hogyha van rá módod, akkor megbízható, hiteles, pszichometriai tesztet is használj. Mi is használunk ilyet többek között egy PXT nevűt, vagy egy facetöt nevűt. Azért használom ezeket, mert a kiválasztás pillanatában kapok egy olyan személyiség profilt a jelöltről, hogy a rizikót, a kiválasztási döntésem rizikóját tudom csökkenteni. Nagyon-nagyon-nagyon fontos dolog. Én azt gondolom, hogy egyre jobb jelöltek vannak már a piacon. Egyre jobb olyan munkatársakat tudunk felvenni, akik, és most kapaszkodj meg, ahhoz az értékrendhez, ahhoz a küldetéshez csatlakoznak, amelyet mi képviselünk, tudod? Ezzel tudunk kitűnni a piacról, hogy nem csak egy bért fizető munkahely vagyunk, ahol eladják magukat, eladják az idejüket a fizetésért, hanem sokkal inkább azért a küldetésért, azokért a célokért akarnak segíteni minket hozzárulni, amit én, mint tulajdonos vezető, vagy a csapatommal együtt kitűztünk. Aztán a következő lépés, amire nagyon figyelj, hogy miután kiválasztottad, megállapodtál vele, aláírjátok a szerződést, és jön a belépése, akkor készülj fel az ő fogadására. Mert egy új munkatárs akkor a legmotiváltabb, amikor belép hozzád első nap. Mi mindig készítünk különféle kis ajándékokat, akár egy üdvözlő kártyát, előkészítjük a munkaasztalát, a számítógépét, a telefonját, az e-mail címét, hozzáférését a Monday Project Management szoftverünkhöz. Tehát megtervezzük az első napját, megtervezzük az első hetét, hogy milyen beintegrálási videókat szükséges megnéznie, miket olvasod el mi rólunk. Hiszen az elején van a legnagyobb elvárása az új kollégának, tehát szeretnénk ezt kielégíteni, akár túl is szárnyalni ezen a dolgon. Aztán nagyon fontos, hogy végig tervezzük az első 3 hónapos próbaidőt is.
Tehát, hogy milyen feladatokat várunk el, hogyan hozzuk őt képbe, hogyan várjuk el tőle, hogy egyáltalán teljesítsen. Meghatározunk számára, hogy mit várunk el tőle a próbaidő végén objektíven, hogy tudjuk elmondani számára, hogy teljesítetted, és akarunk veled dolgozni, vagy nem sikerült, és megválunk tőled. Én azt gondolom, hogy, és ezt mondtam ugye a témaként, hogy a legjobb kiválasztás a munkatárs megtartás. Hogy miután véglegesítetted a munkatársat próbaidő után, akkor pedig gondolj arra, hogy hogyan tudsz egy olyan környezetet teremteni, amelyben a munkatárs motiválódik. Sokszor kapom azt a kérdést, hogy Attila, mi a te legjobb munkatárs motiváló technikád vagy stratégiád? Elszomorítalak, ha azt mondom, hogy nekem ilyen nincs. Mert hogy miért nincs? Most kapaszkodj meg a kérdésem után. Azért, mert én nem motiválni akarom a kollégáimat, hanem egy olyan motiváló környezetet hozok létre a cégben, a csapatban, a munkák tekintetében, amit ők bevállalnak és csinálnak, amiben ők motiválni tudják magukat. Tehát csak azok az emberek lesznek igazán motiváltak, akik önmotiváltak. Kívülről nem tudom motiválni, sem a munkakörülményekkel, sem a bérfizetéssel, tudod? Mert aki csak a bér iránt érdeklődik, az egy következő cégnél pár tízezer forinttal tovább tud menni. Arra pedig őszinte leszek, egyikünknek sincs szükségünk. Tehát figyelj arra, hogy hogyan fogod őt bent tartani, megtartani. Hogyan tudsz olyan környezetet teremteni, ahol a munkatárs feltöltődik, fejlődik, és akar igazából az idejéből a legtöbbet kihozni neked, a csapatodnak, és a többi munkatársnak, és az ügyfeleknek is akár. Szoktam azt a kérdést kapni, hogy nálatok van-e fluktuáció? Igen, nálunk is van fluktuáció, és ennek kettő oka van. Először is hozzánk nehéz bekerülni, mert egy nagyon-nagyon jól végiggondolt, megtervezett kiválasztási folyamaton keresztül mennek. 9 lépés, 9 érintés, mire megadom a döntést, és ajánlatot teszek valakinek. Utána van ugye a beintegrálás 3 hónapja, és utána is odafigyelünk rá. De még mindig van olyan, akitől megválunk. És leginkább azért válunk meg, mert amit keresek egy új munkatársban, hogy az ő személyes értékei, akár az élethez való hozzáállása, a munkához való hozzáállása, az mennyire egyezik meg azzal, amit mi eldöntöttünk, és azokat az értékeket, amelyet képviselünk, mint Pongor Publishing csapat. És olyankor van útelválás, vagy szétválás, amikor az értékek nem találkoznak, tudod? Az egyik legfontosabb érték nálunk az az őszinte kétirányú kommunikáció. Ezt nagyon sok munkatársnak az elején nehéz elhinni, hogy lehet őszintén elmondani a véleményet a főnökömnek, a kollégáimnak, lehet visszajelzést adni. Én azt gondolom, hogy mi ebben is különlegesek vagyunk. Nem tudnám úgy vezetni a munkatársaimat, nem tudnék olyan környezetet teremteni, hogyha abban nem lenne benne ez a fajta őszinteség. Azon nagyon sok munkavállaló nem így lett programozva, kondicionálva más munkahelyeken. Nagyon nehéz ezt megérteni. Aztán szintén nagyon fontos, hogy az eredményvállaló és elszámoltatható. Utálom azt a megjegyzést vagy véleményt, hogy hát nem volt időm erre, vagy más tehet róla. Ezek nem azok az értékek, amely mentén mi együtt élünk. A munkatársaimmal együtt a vevőinket szolgáljuk. Azért vagyunk, hogy hogyan tudjuk őket, a vevőinket, téged még sikeresebbé tenni. Hogyan tudunk neked még jobban segíteni a vállalkozásod sikeres menetében. Szóval összefoglalva, én azt gondolom, hogy a munkatársak kulcs szereplők, erőforrások azon a területen, hogy te is, én is meg tudjuk élni a vállalkozói szabadságunkat. Hogy valóban időminimális vállalkozóként tudjunk élni. Ez egy kulcspont. Azonban, hogy megtaláljuk a jó munkatársakat és meg is tartsuk, ez egy fejleszthető készség. És neked is vállalkozó társam, meg nekem is, ez egy folyamatos dolog, mert szükséges figyelnünk. Ha csak nem tisztán online bizniszben, és nem tisztán automata gépekkel akarunk, vagy szoftverekkel bizniszt csinálni és fejleszteni. Ha tetted ez a videó tanítás, küld tovább. Én azt gondolom, hogy egy időműves vállalkozóként egy kulcspont, hogy figyelj a munkatársakra, a humán erőforrás rendszeredre, a szerzetfejlesztésedre, mint hogy a marketingre, vagy akár a pénzügyre is. És hadd hívjam fel a figyelmedet, 2020. február 20. indul a Pongor Business School. Egy új oktatási koncepciót szeretnék veletek megosztani, amelyet magyar vállalkozóknak a legmodernebb technikával, a legfrissebb információk átadásával akarok nyújtani. Tehát 2020. február 20. reggel 9-kor tartok egy ingyenes 3 órás webinárt, amiben bemutatom, hogy mi az 5 dolog, ami nélkül tuti soha nem lesz neked önjáró vállalkozásod. Ha érdekel, akkor regisztrálj a pia.hu/webinár oldalon, mondom még egyszer, pia.hu/webinár, várlak 2020. február 20. hiszen tudod, indul a Pongor Business School.